undorító Burr player. Ahhoz képest, hogy milyen nagy volt az arcod az elején, nem voltál túl nagy szám. Szóval ki vele? Hol van? Adjál már, te idióta! Persze azért, mert stílus váltottál, elhiszem, hogy egy másik személy vagy. Már a kezdetektől fogva tudtam, hogy nem vagy normális. Kapd le rólam! Már bánom napot, hogy megismertelek. Hát jó. Akkor jöjjön a B opció. Azt úgyis jobban szeretem. Szívbajt hoztad rám. Most az előbb behaludtál, vagy csak gondolkodtál? Hát, kb. Mindkettő. Még mindig ki vagy Espegó miatt, igaz? Ez nem olyan dolog, amin csak úgy egyszerűen túl lehetne lépni. Rengeteget gondolkodtam, és nézegettem az emlékzárakat. Espegó fúziós lapjai is emlékzárak voltak? Igen, de olyan, mintha meg lennének vágva. Ugye, tudod, van ez a Lister, aki az áldozatokból megcsinálta ezeket a fúziós lényeket. De valamiért a módszer, ahogyan ezeket csinálja, az összes emlékzárból hiányzik, és csak képszakadásként látom. Gondolom, ő csinálta magát a zárat is, és gondoskodott róla, hogy ne tudják meg a módszereit. Lehetséges. Most már tényleg csak a bestiákban bízhatunk. Ez az egyetlen lehetőségem, hogy feltámasztom őket. De a harmadik örökös azóta sem bukkant fel. Van egy olyan érzésem, hogy már köztünk vannak. És ránk vadásznak. Érdekes, hogy a három dimenzió között helybéli különbségek vannak. Ez a híd hogy csak itt található meg? Mi okozhatta a hasadást? Fú, hát nem éppen erre számítottam. Te lennél az itteni örökös? Cory, mit keresel itt? Nincs kedvem társasághoz. Cory? Szóval így hívják az itteni alter ego. Hogy mi? Rico vagyok. Az egyik párhuzamos dimenzióból jöttünk át hozzátok. Az ősi hiperlegendás szörnyeitekért. Ide informált itt valaki. De el kell szomorítsalak. Nem az vagyok, akit keresel. Ó, nem már. Tudod, milyen régóta keressük a társammal? Valamit csak tudsz róla, ha már ugyanúgy néztek ki. Már lemondtam róla. Nem érdekel a sok baromság. Adjatok őt. Kényszerpárbaj. Idióta! Ezzel a paklival nem fogok párbajozni! Nagyon magad alatt vagy. És tisztán érzem rajtad, hogy a végtelen magányosságot teszi ezt. A párbaj mindenre gyógyír. Kezd csak te. Mivel nincs szörny a térfelemen, ezért aktiválom az Unexpected Tart. Így speciálisan megidézhetek egy normál szörnyet a pakliból. Ez Unity pillanat lesz. Ezután aktiválom a Transmodified. Így őt feláldozom, és a pakliból egy ugyanolyan típusú és attribútú, de egy szinttel magasabb lényt megidézhetek. Jelenj meg, Karakuri Spider. Kijátszom a Machine Duplication-t. Így Karakuri Spiderből megidézhetek még kettőt a pakliból.
Mivel normál idézésem még nem volt, ezért leírhatom Samuel the Summoner-t, az ő képességével pedig Infernity Beetle-t. Két Karakuri Spidert összefordítok. A felsőbbrendű idézés, jelenj meg Shining Elf! A harmadik Karakuri Spidert pedig szemből elfordítom össze. Felsőbbrendű idézés, jelenj meg Sky Cavalry Kentaurea! Amíg vannak alatta anyagok, addig nem fogod tudni elpusztítani. És az a szörny, amelyikkel csatázik, visszamegy a kézbe. Mivel nincs lap a kezemben, feláldozhatom Infernity Beetle-t, hogy két újat idézhessek a helyére, és azokat összefordítom. Felsőbbrendű idézés, jelenj meg Herald of Pure Light! Használom a képességét, Infernity Beetle-t visszaküldöm a kezembe, onnan pedig a pakliba. És te jössz. Érdekes lapok. Érdekes kombókkal. Ez egy jó párbaj lesz. Aktiválom a Pot of Desires-t. Ledobok a paklim tetejéről 10 lapot, majd húzok 2-t. Aztán szettelek egy lapot hátra, szettelek egy szörnyet, és aktiválom az Instant Fusion. 1000 életpontért cserébe megidézem El Shadow Windát. Köröm végén Winda elpusztul. Te jössz. Na, ez egy misplay lett volna? Azt hittem, jobb player vagy. Aktiválom a Herald képességét újra, levonom alóla a másik Infernity Beetle-t, és így, amit az előző körben vontam le róla, azt küldhetem vissza a pakliba. Majd aktiválom a Master Reborn-t. Így most, amit levontam róla, visszahívhatom a pályára. És mivel nincs lap a kezemben, így a két visszakevert Infernity Beetle visszajöhet a pályára. És most őket összefordítom! Felsőbbrendű idézés, jelenj meg Crumble Logos, the Prophet of Demolition! Csata, Shining Elf, menj neki a lefordított szörnynek! A lefordított lapom egy Shadow Hedgehog volt. Effektjében kézbe vehetek egy Shadow Fusion-t. Kentaurea, Crumble Logos, közvetlen támadás! Vége a körömnek. Mielőtt befejeznéd a köröd, aktiválom a csapdalapomat. World Trigger. 2000 életpontért cserébe visszahozhatom lefordított állásba El Shadow Windát. Mi? Ekkora kockázatot vállalsz azért a szörnyért? Akkor én jövök. Aktiválok egy Pot of Desires-t, és húzok újabb 2 lapot. Majd aktiválom a Shadow Fusion, és mivel van extra paklis lény a térfeleden, ezért a paklimból is használhatok anyagokat. Temetőbe küldöm Shadow Vendit és Shadow Squamatát. Fúziós idézés, jelenj meg! El Shadow, Abkallu. Aktiválom Shining Elf képességét, mivel megidéztél egy szörnyet, levonok alóla egy materiált, és 500 ponttal csökkentem. Mivel ő a pályán van, így negálhatom Kentaurea effektjét, és így már elpusztul a csatában. Valami. Vendi a temetőbe került, így szettelhetek egy Shadow szörnyet a pakliból. Squamata miatt pedig eldobhatok egy El Shadow Fusion. Aktiválom a Book of Taiut, amivel felfordítom Squamatát, akit az előbb szetteltem. Flip effektjének köszönhetően elpusztítatok egy szörnyet, ami a number 45 lesz. Aktiválom az Extra Foolish Burial. Megfelezem az életpontjaimat. És így az extra pakliból a temetőbe küldhetem Shekinagát. Mivel a temetőbe került, visszavettem az El Shadow Fusion-t, normál idézek egy Shadow Dragon, és támadóállásba fordítom Windát. Levonom Shining Elfről a másik anyagot is, hogy a Shadow Dragont is csökkentsem 500-zal. Ez semmit nem ér. Shadow Dragon, támadd a Heraldot. Squamata, üsd le Shining Elfet. Winda, te pedig Kentaureát. Abkalom. Közvetlen támadás. Csatafázisban aktiválom az El Shadow Fusion-t. Így összeolvasztom Windát a kezemben lévő Vendivel, hogy megidézhessem a második Abkalom. Windával kézbe veszem a Shadow Fusion-t, és megtámadlak a második Abkalommal. Tettelek egy lapot, és te jössz. 100 életpontod maradt, nehogy már annyit ne tudjak elvenni. Aktiválom a Path of Everest,
Vagyis visszakeverem a temetőből Number 45-öt, Kentaurát és 3 Infernity Beetle-t a pakliba, hogy húzzak 2 lapot. Ez az! Megidézem az egyik Infernity Beetle-t, a második lapomat pedig szetelem, és így feláldozzam az Infernity Beetle-t, hogy 2-t megidézem a pályára. És most őket összefordítom! Felsőbbrendű idézés! Jelenj meg, Daigusto Phoenix! Ugyanúgy lesz véged, ahogy egyszer ennek a paklinak az eredeti tulajdonosa is nyert hősiesen. Aktiválom a lefordított megamorfot, amit rácsatolok a te szklamatádra, és a támadópontja megfeleződik, mivel az én életpontom a több. Most mi lesz velem? Daigusto Phoenix 2-szer tud támadni, de jelenleg 1 is bőven elég. Üsd ki Rikót! Nehogy azt hitt, hogy figyelmetlenségből használtam Vindát a fúzióhoz, mikor 2 gyengébb szörnyem is van. Eddig csak hagytam, hogy játsz ki a lapjaidat. De most felfedem a lefordított lapomat. Soul Strike! Mivel kevesebb az életpontom, mint 4000, így megfelezem azt. És a szkomatám annyi támadópontot kap, amennyivel 4000-nél kevesebb. 3955. És így visszatámad. Hogy mi? Annak ellenére, hogy nem a saját paklit használtad, ügyesen játszottál. Miért foglalkozol még velem? Biztosan jót tenne neked a társaság. Tarts velünk! A társammal megtaláljuk a hiányzó bestiákat, és létrehozunk egy olyan világot, amiben nyugodtan élhetünk. Te sokkal szimpatikusabb vagy, mint az előző felettesem volt. Az eredeti paklin valószínűleg annál az alter egónál lesz, akit ti is kerestek. Úgyhogy rendben, veletek tartok. Nyolcas szektorból származó alter ego szövetkezik egy 7C szektorossal. A rohadt életbe! Teljes káosz az egész. Miért nem működnek a dimenziózárak? Valószínűleg a Crepitus áll emögött is. Miből gondolod ezt, Megatrion? A 7-es szektor tartomány és a 8-as között dimenziórobbanás történt, ami megsebezte a 4 dimenzió lemezeit. Szerinted ki más lenne képes erre? Már évezredek óta nem kaptuk engedélyt, hogy landoljunk. A történelem már is megismételné önmagát. Kiszámítható volt, hogy a Crepitus nem fog a háttérben kuporogni sokáig. Az előző vezérnek is javasoltam, hogy nyírjuk ki őket, mikor még lehetőség volt rá. Francba! Jó van. Akkor induljon a vészprotokoll. De először csak is 2-en megyünk. Olyan módszereink vannak, amelyekre az ő dimenziójukban lévő paklik nincsenek felkészülve. A legvégső esetben használjuk az 5. metódust. Ez az egyetlen fegyver, ami csak a mi erősségünk. Nem terjedhet el egyik világban sem. In your eyes, you hide. Still I see right through them deep inside. In the way that you stare, like there's no one else who quite compares.